programnak az elemei, részt vett ezek az interaktív osztályfőnöki órák, az interaktív osztályfőnöki óráknak a tartalmával kapcsolatban a mai napon ugye tájékoztatást fognak kapni, illetve a szakmai anyagot, ugye ezt az MBOS készítette el. Itt nem a tejtermékek fogyasztásának az előnyeiről szól a történet. Tehát én itt szeretnék bármiféle olyasmit eloszlatni, itt nem arról szól a történet, hogy itt akkor a tanult termékeket egyék vagy ne egyék. Arról szól a történet, hogy az egészséges és kiegyensúlyozott táplálkozásban mi az, ami belefér, és az MDOS által meghatározott, illetve az OET által meghatározott táplálkozás piramis alapján, illetve az ő ajánlásuk szerint például hogyan épül fel egy egészséges reggeli, hogyan épül fel egy egészséges ebéd, hogyan épül fel egy egészséges vacsora, hogyan lehet hozzájárulni ahhoz, hogy például naponta ötszöri érkezés révén többször keveset, de mégis abba minden belefér. Abba beleférhet a csokoládé, abba beleférhet akár egy finom sütemény is, ha a másik oldalon utána mozgunk például. Tehát a megfelelő kiegyensúlyozott életmód az ugye több pilléren áll. Egy az, hogy mi az, milyen élelmiszereket fogyasztunk, az milyen gyakorossággal, milyen mennyiségben. Kettő az, hogy mennyit mozgunk, tehát hogy ehhez kapcsolódóan milyen életmódot folytatunk, hogy inkább ott ülünk a számítógép előtt, ahogy Gabriella is említette, vagy pedig fogjuk magunkat, és például ahelyett, hogy lifteznénk, fogjuk magunkat, és akkor lépcsőzünk. Vagy, tehát nagyon kis lépésekkel az egészség irányába mit tudunk tenni. Vagy például, hogy milyen az általános közérzetünk, az is nagyon sokat számít. Tehát összességében én úgy mondom, hogy ez az egészséges életmód az sokkal tágabb, mint az, hogy akkor a táplálkozásra fókuszáljon, és az a számunkra nagyon-nagyon előnyös dolog, hogy ennek az oktatási anyagnak a kidolgozásában tényleg olyan emberek vettek részt, akik nap mint nap a dietetika, illetve a táplálkozás tudomány területén ezzel foglalkoznak, és ez az az üzenet, amit igazából hitelesen szeretnék.